A James Joyce-ról lesz szó, aki a legnagyobb ír író, mivel itt most írnapok vannak, tehát ez megadja az aktualitását. Hát nagyon sokan vannak a világban, akik ezt a mondatot nagyon szívesen elismétlik, csak kihagyják belőle az írt. És az ő szájukból úgy szól ez a mondat, hogy James Joyce a legnagyobb író. És ez bizonyos értelemben egy nagyon széles irodalmi és olvasói közvélemény véleménye, hogy a 20. század legjelentősebb írója volt, legjelentősebb prózaírója, tehát regényírója volt, mégpedig annak a 20. század elejé időszaknak, amit modernizmusnak nevezünk, az irodalmi modernizmusnak nevezünk, és ennek ő a legfontosabb alakja volt. Vannak, akik hozzáteszik, a talán a legfontosabb alakja volt, ugye hivatkoznak a francia Marcel Proustra, aki hát szintén igen jelentős író volt, vagy az osztrák Robert Musilra, ő azért ugye kevésbé ismert a szélesebb közönség számára. Ezek az írók hát felborogatták az irodalom régi rendjét, egészen másként kezdtek regényt írni, egészen másra kezdték a regényeket, hogy úgy mondjam, használni. És közöttük James Joyce olyan messzire ment, hogy nagyon sokan vannak, akik most a 21. század első, illetve most már második évtizedében, akkor, amikor a Joyce főműve az 1922-ben megjelent Ulysses, ugye lassan 100 éves lesz, tessék elképzelni, hogy egy könyv, ami 100 éves és mindig él, még mindig izgalmakat kelt, még mindig az induló új regényírók a világ bármelyik táján, Dél-Amerikába, Hollandiába, akárhol, úgy gondolják, hogy hát Joyce után nem lehet úgy írni regényt, hogy ne vetnének valamiképpen számot avval, ahogy Joyce a maga regényeit megírta. És hát sokan vannak, akik úgy gondolják, hogyha nem tudnak valahogy versenyre kelni vele, akkor akár el se kezdjenek regényt írni. A másik, hogy ha már ír napokról van szó, és ha már egy magyarországi fővárosi kerület rendezésében lezajló írnapokról van szó, akkor ugye hát elég logikus a kérdés, hogy hát a világnak ilyen jó Joyce, és a világnak ennyire jó Joyce, és ilyen nagyra becsülik, akkor vajon mi a helyzet velünk, hát magyarokkal, magyar olvasókkal, magyar irodalom kedvelőkkel? Hát erre részben ugye azt lehet mondani, hogy hát ebből a szempontból pontosan ugyanolyanok vagyunk, mint a világ összes más olvasója, hát vagy nagyra becsüljük Joyce-ot, vagy valaki nem bírja megemészteni, hát az nem becsüli nagyra. Ez nem egészen így van, nekünk különleges viszonyunk van Joyce-szal, és amikor Joyce-ről és az Ulysses-ről beszélek ma, akkor erre a különleges viszonyra fogok hát minduntalan visszatérni. Amikor Joyce 1938 táján befejezte utolsó nagy művét, a Finnegan's Wake című hát munkát, ez egy olyan prózamű, aminek már a nevét is nehéz, a címét is nehéz lefordítani, illetve egyáltalán nem lehet lefordítani, mert Joyce itt a
a többértelm, a nyelvi többértelműségből, hát mondjuk így űzött sportot, ő úgy gondolta, hogy az igazi irodalom az, ami túllép ezeken a kicsinyes, kilép ezekből a kicsinyes börtönökből, hogy nemzeti nyelv, hogy valaki magyar, akkor csak magyarul írhat, stb. Meg hogy egyáltalán egy nyelven kell írni az írónak, és ezért úgy határozott, hogy egy ilyen sajátos technikával készít egy olyan nyelvet, amelynek a kiinduló pontja mondjuk ugye az angol nyelv, de igazából nem hasonlít semmiféle létező nyelvre sem. Tulajdonképpen ezt ilyen Finnegan's Wake nyelvnek kell nevezni. Na most a Finnegan's Wake-nek már a címe is ugye, hogy Finnegan halott virasztása, Finnegan ébredése, Finn újra ébren van. Finnegan az egy ilyen ír kocsma balladának a hőse, Finn egy ősi ír legenda hős. Tehát egyszerre jelent a cím sok mindent, és egyszerre jelent életet és halált is, mert a wake az ugye az ébredés, a magunkhoz térés jelenti angolul, de jelent egy jellegzetesen ír hát, temetési szokást, vagy gyász szokást. Ez az a bizonyos wake, a halott virasztás, amikor a temetés előtti napon összegyűlik a rokonság, meg a barátok, és akkor eleinte mindenki nagyon komoly, nagyon szomorú, de azt elkezdenek iszogatni, és a végén már röpködnek a poharak, az üvegek, és szól az ének. Tehát a halotti tor, amit ugye hagyományosan, azért mondom, hogy hagyományosan, mert már nem nagyon van, nem nagyon tartanak halotti torokat, ugye ebben az országban inkább a temetés után tartották meg, az íreknél mindig a temetés előtt, tehát otthon ki van terítve a holttest, és akkor ott körülötte először szomorkodnak, aztán valahogy felvidámoznak és mulatoznak. Tehát ilyen sokértelmű a cím, nagyon sokfélét jelent, és olyasmikre utal, amiről természetesen a külföldi más kultúrákban élő, nem igazán tájékozott ember nehezen fér hozzá, meg nehezen érti meg. De most tessék elképzelni ezt, hogy 600, nem tudom hány oldalon keresztül Joyce csinált egy ilyen nyelvet, ugye ez a Finnegan's Wake-nek a nyelve, ahol ha valaki magyar, akkor rengeteg magyar szót tud benne felfedezni, ha valaki maláj, akkor nagyon sok maláj szót, vagy finn szót tud benne felfedezni, és ezek ugye össze vannak gyúrva, olyan szavak vannak benne, amit lehet magyarul is olvasni, oroszul is olvasni, ír keltául is olvasni, angolul is olvasni, és ezek a mindenféle jelentések, ugye a különböző nyelvekben jelentések, ezek valahogy összeadódnak, és egy nagyon izgalmas hát jelentés, tömörítés jön létre. Ez olyan tulajdonképpen eszperantó féle, olyan egyszemélyes eszperantó féle, amit a Joyce kitalált magának. Na, amikor végül hát befejezte, vagy mondjuk inkább így, hogy abbahagyta a munkát ezen a könyvön, amin egyébként 17 éven át dolgozott egyfolytában, akkor valaki megkérte, hogy mondja már meg, hogy milyen nyelveket dolgozott bele a Finnegan's Wake szövegébe, és akkor ő készített egy listát, ez fenn is maradt, szép kézirat, Joyce szép kézírásával, és ez 40 nyelvet tartalmaz. A lista nagyon izgalmas, hát mit gondolnak a kedves jelenlévők, mi az első nyelv ezen a listán? Hát ezt azért ki lehet találni, hogy az angol, ugye? Tehát ugye abban kezdte. A számunkra nagyon érdekes, hogy mi az utolsó, a 40. nyelv ezen a listán? Az a magyar.
Ami nem azt jelenti, hogy ez rangban a 40., mert egy ilyen listának a végén lenni, az legalább olyan fontos pozíció, mint a, olyan, legalább olyan fontos helyzet, mint a legelején lenni. Úgyhogy ott van az angol nyelv és a magyar nyelv, ez az a két nyelv, ami között ott van a többi 38, amiben a finntől a románon át mindenféle van, dán, norvég, mi egyéb. Joyce egyébként óriási nyelvtehetség volt, a franciául, németül közel anyanyelvi szinten tudott. Nagyon sokáig élt Olaszországban, erről majd mindjárt beszélni fogok, és olaszul viszont teljesen anyanyelvi szinten beszélt. Egy idő után otthon már nem is beszéltek angolul, mert jobban tetszett neki az olasz. A két gyermekét is olasz névre kereszteltette, Giorgio volt az egyik, és Lucia a másik, ugye ezek nem nagyon angol nevek. No, tehát számunkra ez mutat valamit, hogyha a magyar nyelv ilyen fontos volt, hogy mindjárt az angol után a második legfontosabb nyelv, mert ugye ez nem rangsor, meg nincs is ABC rendben ez a 40 nyelv, akkor feltetjük a kérdést, hogy vajon nekünk van-e valami külön közünk Joycehoz, és egyáltalán, ha felfedezzük, hogy van valami közünk, akkor megkérdezzük azt, hogy Joyce miért érdekelték a magyarok, és miért dolgozott be ilyen magyar utalásokat, vonatkozásokat a műveibe. Úgyhogy valahogy majd erről próbálok beszélni. Ez lesz mondjuk a középpontban, de előtte azért, hát mondjuk James Joyce életműve nem egészen az az életműve, amit akár a középiskolások lelkesen olvasnának, akár az idősebb és még az igen művelt magyar olvasók számára is egy kicsit olyan rejtett, felfedezetlen messzi terület, tehát szólnék néhány szót az író életéről. A legfontosabb életrajzi ténye az, hogy ő 1882-ben, mert akkor született, a Írországban született, Dublinban született, mégpedig ír családban. Azt tudni kell, hogy 1882-ben Írország akkor már évszázadok óta angol fennhatóság alatt állt. Ugye 1800-ban, pontosan 1800-ban egyesítették a két koronát, hogy így mondjam, mert addig elvben Írország egy külön királyság volt, akinek történetesen az angol király volt, akkor már évszázadok óta a mindenkori angol király volt a királya. Tehát az egy tulajdonképpen egy personál unió volt, és az angol fennhatóság ennek a keretében működött, de 1800-tól már ez a viszonylagos, nagyon kicsi különállás is megszűnt. Tehát ekkor, amikor Joyce született, akkor Írország évszázadok óta Angliának vagy Nagy-Britanniának tulajdonképpen egy provinciája, egy tartománya volt, és Dublin, ahol született, egy ilyen tartományi főváros. Na most épp az ő életében zajlik majd le az a modern küzdelem, először egy kulturális, szellemi küzdelem, majd hát egy hol békés, hol végül aztán erőszakos politikai küzdelem, ami végül is az 1922-es angol-ír szerződés aláírásával elvezett egy hát félig meddig független, de mindenképpen önmagát kormányzó Írországhoz, amit nagyon sokáig ír szabad államnak hívnak. Ha valaki megnézi a régi térképeket, de emlékszem nekem még, amikor általánosban jártam, volt egy olyan atlaszom, földrajzi atlaszom, ahol Írországot még ír szabad államnak hívták, és ugye a főváros Dublin neve mellé oda volt írva az ír kelta neve is, ami ugye
Baile at hakliat, így olvastam el én akkor, hát ez persze Baile hakliat, így kell kiejteni, azt az időközben megtudtam. Tehát Joyce ebben a korszakban nő fel, ugye 1882-ben születik, ez egy nagy év volt, akkor nagyon sok nagy ember született egyébként, például Kodály Zoltán is, hogyha már a magyaroknál tartunk, akkor született. És hát egyetemre járt, illetve először hát persze elvégezte a kisiskolát, majd aztán a gimnáziumnak megfelelő iskolát. A jezsuiták nevelték, jezsuita iskolákba járt, és a végül ugye az új egyetemi kollégiumnak nevezett, hát katolikus egyetemen végezte el a bölcsészetet, tehát az alapfokot bölcsészetből. Ekkor már szorgalmasan tanulta a nyelveket. Na és fiatal egyetemistaként már nagyon érdekelt az irodalom. Először ugye kritikusként, tehát eszéket próbált írni. A Henrik Ibsen, ugye a nagy norvég drámaíró egyik darabjáról írt egy kis tanulmányt, még egyetemista volt, és leadta egy londoni folyóiratnak, és a londoni folyóirat, irodalmi folyóirat, egy elég tekintélyes londoni irodalmi folyóirat közölte, és aztán jött egy levél a folyóirat szerkesztőjétől Dublinba, hogy hát kaptak egy levelet magától Henrik Ibsentől, aki olvasta a diák Joyce, az egyetemista Joyce tanulmányát, ha mi halottak, feltámadunk című Ibsen drámáról. És ugye Ibsen megírta, hogy hát ő nem ismeri ezt a Joyce urat, de kéri, hogy valahogy juttassák el hozzá az üzenetet, hogy ilyen jól és ilyen jót őróla még soha senki nem írt. Na hát a Joyce, a fiatal Joyce, akit ott gúnyoltak a többiek az egyetemen, hogy mit akar ettől az Ibsentől, meg mit játsza meg magát, stb. És elkezdte így lobogtatni ezt a levelet, amitől hát volt, akinek a szemében megnőtt a tekintélye, és gondolom legalább annyian voltak, akik még jobban megutálták ezért, de végül is úgy gondolt, hogy az udvariasság azt kívánja, hogy hát megköszönje ezt a figyelmet a nagy norvég drámaírónak, ugye akkor ő már hatalmas nagy irodalmi figura volt, Ibsen, és úgy gondolta, hogy elemi udvariasság, hogy ő ezt az Ibsen nyelvén köszöni meg, úgyhogy beült ott az egyetemi könyvtárba, és egy ilyen norvég nyelvtant meg szótár tanulmányozott 2 hétig, majd egy nagyon szép köszönő levelet írt norvégül, ez megvan a norvég irodalmi múzeumban, és én ugye nem tudok norvégül, de az összes norvég kollégával, akikkel erről beszéltem, azt mondják, hogy hát egy kicsit olyan furcsa, de ez a lényegében tökéletesen érthető. Tehát ilyen nyelv, ez neki 2 hét kellett, tehát ilyen nyelvtehetség volt. Na, elvégezte az egyetemet, és hát egyre inkább ilyen börtönnek érezte Írországot. Ugye 3 ilyen ketrecet érzékelt, az egyik ugye a nemzet, tehát hogy neki most muszáj írnek lenni, muszáj ugye az akkor ébredező nemzeti mozgalom szellemiségét magáévá tenni, ő ezt nem akarta. A másik ugye a család, ami hogy hát az a fajta felelősség, ami a család, ezt sem akarta. És hát közben elvesztette a hitét is. Nem sokat beszéltem jezsuitákkal együtt de az ez egy elég nagy dolog, hogy a 20. század legnagyobb íróját nevelték ki ugye Joyce-ból.
aki aztán meg is környékezték, hogy hát kiváló pap lehetne belőle, de ő akkor már úgy gondolt, hogy nem, és hát ilyen agnosztikus lett, elvesztette a hitét. És hát ugye az ír katolikus egyháznak ez az óriási lelki és nagyon is gyakorlati politikai hatalma és számára egy ilyen ketrec volt, vagy börtön volt, és úgy gondolta, hogy ebből valahogy menekülni kell. És aztán 1904-ben megismerkedett, akkor már egy időt Párizsban töltött, mint orvostanhallgató, de az orvosi egyetemnek a közelébe sem ment, ilyen irodalmi kávéházakban hát fecsegte el az idejét, meg olvasgatott. És édesanyja halálos beteg lett, úgyhogy akkor haza kellett jönnie, és akkor édesanyja meghalt. És akkor még a Dublinban tengett lengett egy darabig, és aztán megismerkedett egy nyugat-írországi ifjú hölgyel, aki az egyik dublini szállóba volt szobalány, és hát ezeket elhatározták, hogy itt hagyják Írországot, és 1904 őszén ott is hagyták. Hát lényegében örökre Joyce még kétszer visszament az élete során, rövid időre. Egyszer azért, hogy létrehozza, 1990 létrehozza Dublinban az első mozit, az első filmszínházat, ami egy darabig egész jól működött, de aztán az is bepucsolt, és akkor még egy alkalommal hazament egy rövidebb időre, de utána soha nem ment haza. Csábítgatták aztán 22, tehát a szabadállam megalakulása után csábítgatták haza, nem akarta, nem ment. Érdekes módon még az angol állampolgárságát sem cserélte ki, ugye ír, tehát 922-től már lehetett ír útlevelet kiváltani, nem cserélte fel. Hazamenni nem akart, Angliába se akart költözni, úgyhogy Párizsban élte le az első világháború utáni időszakot, és ez persze már azután volt, hogy 1904-ben elhagyta, hát nem, a Nóra nem volt a felesége, tehát a Nóra hogy is mondjam, a szeretője, a gyermekei, anyja és a felesége, tehát ebben az időrendi sorrendben tessék gondolkodni. Aztán később a két világháború között elvette, mert akkor már jöttek a pénzek, ugye a irodalmi műveiért, és hát úgy gondolta, hogy legjobb lesz az örök lődés miatt ugye összeházasodni. Egy bizonytalan ígérete, hogy Triestben, tehát hogy a Dublinból elmegy Triestbe, akkor ott az ottani Berlitz iskolában kaphat nyelvtanári állást, és akkor elhatározta, hogy hát elmegy Triestbe, ott lesz angol nyelvtanár, és hát közben írja a novelláit, meg a regényeit, meg a verseit, akkor még verseket is írt. Na most ez hát nem volt egy szokványos út, ugye az ír, fiatal ír tehetségek, azok mind a 19. században, meg a 20. században is, később is, mindig Londonba mentek. Tehát a London volt a központ, amit a perifériáról, ugye Dublinból, Írországból jövet meg kellett hódítani. Hát gondoljunk olyan írekre, mint Oscar Wilde, ugye, aki Írországból érkezett, és hát meghódította Londont egészen addig, amíg hát bele nem bukott a londoni hát működésébe, amíg meg nem haragudtak rá, és el nem intézték. Vagy ugye a George Bernard Shaw, aki szintén Dublinban született, hát egy kicsit kevésbé előkelő környéken, vagy kerületben, mint Wilde. Hát ő is ugye meghódította Londont, és akkor dráma íróként egy fél évszázadnál is hosszabb ideig egy írófejedelem volt tulajdonképpen Angliában.
Joyce úgy gondolta, hogy nem ezt kell csinálnia, és hát nagyon merészen és nagyon sok mindent kockáztatva az egyik perifériáról fogtam magát, és átment a másik perifériára. Triest, Írországban azt se tudták, hogy hol van Triest, meg mi az a Triest. De most hát Triest abban az időben egy nagyon különös város volt, mert ahogy ugye Dublin az angol birodalom és Nagy-Britannia része volt, a Triest egy másik birodalom része volt, az osztrák-magyar birodalom, az osztrák-magyar kettős monarchia része volt, és Joyce odaért Triestbe, van egy ilyen kis anekdóta, hogy a ljubljanai pályaudvaron van egy emléktábla, hogy itt töltött egy éjszakát James Joyce. De ennek az a története, hogy Zürich felől jöttek vonattal, a Zürich-Triesti vonattal mentek, és valami félreértés folytán, hát a vonat ugye megállt a nagyobb helyeken, megállt a Ljubljanában, akkor még Laibachnak hívták a várost, és Joyce valamiért azt hitte, hogy ez már Triest, és kiszálltak a vonatból. A vonat elment, ott kellett egy éjszakát tölteni, úgyhogy most van egy szép emléktábla a ljubljanai pályaudvaron, ami azt mondja, hogy James Joyce 1904-ben itt töltött egy éjszakát, ugye merő véletlenségből. Na, megérkeztek Triestbe. Ott hát elég késő volt, már leültek az Erzsébet királynő szobra alatt, az most is ott van a szobor, és Joyce elment, hogy megkeresse a kapcsolatait, akik írtak hozzá. Bement az első kocsmába, ott összeverekedett a valami matrózokkal, akkor végül az osztrák konzul szabadította ki, a Nóra, ugye hát élete társa, az meg ott ült az Erzsébet királynő szobra alatt egy fél éjszakát, amikor Joyce végül visszajött. Na akkor másnap megtalálták a Triesti Berlitz iskolába. Azt tetszik tudni, hogy mi ez a Berlitz iskola. Az egy nagyon híres, hatalmas nemzetközi nyelvtanítási iskola volt, ugye több nyelvet is tanítottak, az angol volt a fő erősség, és az ő módszerük volt az, hogy anyanyelvi tanárokat alkalmaztak, és nem volt szabad más nyelven beszélni az órákon. Azt hiszem mind a mai napig van Budapesten Berlitz iskola, ebben az időben természetesen volt ugye a Bajcsi-Zsilinszky úton valahol, amit akkor, ha jól emlékszem, Vilmos császár útnak hívtak. Jól emlékszem, nem emlékszem, mondták nekem, szóval még az én időm előtt volt. És hát akkor azt mondta nekik, hogy hát Pólában, ugye ami odébb van egy kicsit, a mai Horvátországban, van üresedés, menjenek el Pólába, és akkor néhány hónapig Pólában tanítottak, aztán visszamentek Triestbe, és aztán ott volt egészen 1915-ig, amikor hát ugye már folyt a háború, Olaszország is hadba lépett az osztrák-magyar monarchiával szemben, és ilyenkor az volt a szokás, hogy az úgynevezett ellenséges idegeneket, azokat internálják, vagy valamit csinálnak velük. Ugye vannak baráti idegenek, azok békébe adják, az ellenséges idegeneket internálják. Na most a Joyce család hát ellenséges idegen volt, mert az osztrák-magyar monarchia a felállás szerint ugye a Nagy-Britannia ellensége volt. De Joyce valahogy mert a szószoros értelmében kidumálta magát, és megengedték neki, hogy elmehessen Svájcba. És Svájcba töltötte el a háborús éveket. Azon a svájci határállomáson, ahol a vonatja belépett Svájcba, ott is van egy emléktábla, hogy itt lépett be Svájcba James Joyce. Egyébként mindenhol van emléktábla. Magyarországon is van, majd arról is beszélek egy kicsit. Na, Triest volt a legfontosabb élmény számára, tulajdonképpen
ugye Triest akkor egy ilyen sok nemzetiségű össze-vissza város volt, mindenféle nyelveken beszéltek, mindenféle kultúra vetült egymásra, vagy torlódott egymásra, és hát az volt az Osztrák-Magyar Monarchia legnagyobb kereskedelmi kikötője, tehát egy óriási élet folyt. Ugye azt még ma is látszik, hogy egyrészt az Osztrák-Magyar Birodalom, vagy az Osztrák-Magyar Monarchia összes nemzetiségéből voltak ott sokan, meg a Balkánról is görögök, szerbek, albánok, stb. Még ma is, ha végigmegy Triesten, az ember akkor látja, hogy itt van egy szerb ortodox templom, ott egy római katolikus templom, ott van a zsinagóga, ott van a református, és így tovább, és így tovább. Tehát egy rendkívül, egy ilyen bábeli zűrzavar volt, és valószínűleg ugye beszéltem a Finnegan's Wake-nek ebből az összegyúrt nyelvéről, valószínűleg valahogy a trieszti mindennapok ebben segítették. És hát ott ugye nyelvet tanított a Berlitz iskolában. Vannak visszaemlékezések, hogy milyen nyelvtanár volt. Általában hogy 5-6 percet szentelt a tananyagnak, és gyakorlatilag ahelyett, hogy angolra tanította volna a tanítványait, nekiállt tőlük tanulni. Szóval hogy megkérdezte tőlük, hogy hát angolul ez és ez, azt hogy mondják szlovénül, hogy mondják horvátul, hogy mondják olaszul, hogy mondják magyarul, és így tovább, és így tovább. Tehát egy ilyen fordított tanár volt, aki inkább a diákjaitól tanult, akik nagy élvezettel vettek részt ezeken az órákon, mert közben ő egy hát nagyon szórakoztató figura is volt ráadásul. Tehát ebbe fogant meg tulajdonképpen az ő későbbi hát irodalmi nagysága, ez volt az a terep. Nagyon sokáig állt, tehát ugye 10 évig élt ott, 10-11 évig élt ott. Az első világháború vége után még visszament Triestbe, visszaköltöztek Triestbe. Csak akkor már Triest ugye Olaszországhoz tartozott, akkor már mindenki igyekezett nagyon olasznak lenni. Akkor már ugye ebből a régi hatalmas kereskedelmi kikötőből semmi nem volt, mert Olaszországnak miféle szüksége lett volna ott hátul, fenn, ugye ott az Adriai tenger, Adria északi csücskében egy kikötővárosra, amikor ott van a Brindisitől, nem tudom én mi, ugye az Olaszország tele volt kereskedelmi kikötőkkel. Úgyhogy Triest egyrészt a jelentéktelenségbe süllyedt, másrészt egy ilyen agresszív nemzet, szóval nagyon rosszul érezte magát, és egy fél év után elköltözött Párizsba, és ott élt egészen a háború kitöréséig. Amikor úgy döntött, hogy újra visszamegy, hát nem úgy döntött, hanem muszáj volt nekik, hát visszamegy Svájcba, és a svájci barátai segítségével végül is bejutott Svájcba, nagyon nehezen engedték be, és hát ez is egy anekdotikus érdekesség, de azért több is az anekdotikus érdekesség, mert majd mindjárt ki fog derülni. Először nem engedték be, ugye van ez a Fremdenpolizei, úgy hívták Svájcban, most is úgy hívják, ugye ez az idegen rendészeti rendőrség, idegen rendészet nem engedte be. És amikor bejutott, akkor a barátai érdeklődtek, hogy mi is volt az oka ennek az elutasításnak, és akkor valamelyik hivatalnok azt mondta, hogy azt gondoltuk, hogy zsidó. És akkor amikor ezt megtudta Joyce, akkor hát egyrészt bosszankodott, másrészt elmosolyodott, és azt mondta, hogy na hát ez aztán mindennek a teteje. Ugye? És
nem sokáig élvezhette a, hát az emigrációnak, a, mondjuk a, az új emigrációnak a viszonylagos biztonságát, hirtelen kórházba kellett szállítani, és egy ilyen perforált gyomorfekéllyel meg kellett operálni, és az operáció sikerült, de a beteg másnap meghalt, ahogy mondani szokás. Ez ugye 1941. január közepe táján történt, azt hiszem a 13-a, de lehet, hogy rosszul tudom, és néhány nappal később. Lényegében a ugye 82-ben született, tehát a pár nappal az 59. születésnapja előtt, tehát viszonylag fiatalon halt meg. Ami már most az irodalmi műveit illeti, és akkor most tényleg belevágnánk az Ulisszeszbe és a magyar vonatkozásokba. A trieszti tartózkodás legvégén kezdett el az Ulisszeszen dolgozni, és Svájcban mindvégig dolgozott rajta, és végül 1922-re, tehát egy körülbelül 7 évi munkával lett kész az Ulisszesszel. Amire természetesen, akkor már Párizsban éltek, természetesen semmiféle kilátás nem volt arra, hogy ezt valaki kiadja. Ugye egy ismeretlen Párizsban élő ír valaki, tehát ugye angol kiadókat nem is nagyon érdekelték, nem is nagyon érdekelt a könyv. És azért sem érdekeltem, mert akkor már botrányok is voltak, mert fejezetenként elkezdte Joyce közölni az Ulisszeszt még a könyvbeli megjelenés előtt, egy amerikai folyóiratba is, meg egy angol folyóiratba is, és mind a kettőt betiltották, és ugye kötelezték, hogy hagyják abba a közlését. A vád az volt, hogy obszcenitás, a vád az volt, hogy pornográfia, ugye ez volt Joyce ellen a vád. És hát ez nagyon is óvatossá tett az angol-amerikai kiadókat. Úgyhogy végül egy Párizsba költözött amerikai hölgy, egy bizonyos Sylvia Beach, aki egy Shakespeare and Company, Shakespeare és társa nevezetű könyvesboltot tartott fenn Párizsban, az vállalta, hogy most alkalmilag átalakul könyvkiadóvá, és akkor kiadják az Ulisszeszt. És ez meg is jelent 1922. február 2-án, a 40. születésnapján Joyce kezébe vehette az Ulisszeszt. Hát utána reménykedett, hogy majd tán elindul ugye az angol nyelvterületen is a diadal útjára a könyv, de az, hogy Párizsban, francia környezetben megjelenik a könyv, ugye hát az nem sok jót ígért először. Már a könyv előállításával is baj volt, ugye vidéken, Dijonban egy vidéki nyomdába nyomták, és soha semmiféle gyakorlatuk nem volt arról, hogy angol nyelvű könyvet hogy kell kiszedni, meg hogy kell megcsinálni. Például állandóan elfogyott a dupla V a nyomdába, ami ugye a francia nyelvben tulajdonképpen csak Napóleon győztes és vesztes csatáinak a nevében szerepel a dupla V, meg esetleg ugye a külföldi zeneszerzők és filozófusok Wagner, Wittgenstein nevébe, de ugye a francia ABC, a francia szavakban nincsen. Na most az angol nyelv meg tele van dupla V-vel, úgyhogy állandóan kifogytak a dupla V-ből, és akkor állandóan újra kellett öntetni a dupla V-ket Dijonban. Tehát ilyen nagyon amatőr módon, ugye egy könyvesbolt tulajdonos nője, egy ilyen dijoni nyomdász, ugye nagyon amatőr módon
készült el az egész dolog, és egy kis pechkel az Ulisses úgy elsüllyedt volna a könyvtárak mélyére, mint az a több tízezer vagy több százezer könyv, amit soha senki ki nem nyitott, és ott hevernek olvasatlanul a világ könyvtáraiba. És ugye nekem mindig vannak időként, hát nem rémálmaim, mert nem tudom, éjszaka felébredek, és arra gondolok, hogy még hány Ulisses heverhet olvasatlanul ugye a világ könyvtáraiba. Tehát kellett valami, ami hát megnyomja egy kicsit, meg ami a híressé teszi. Na most híressé először ugye a hírhedettség formájában vált híressé. Amerikában azonnal betiltották a könyvet, tilos volt bevinni, importálni, Angliába ugyanúgy. És az 1922-ben megjelent könyv, csak valamikor a 30-as években, 34, 35, 36-ban oldják fel ezt a beviteli tilalmat. Tehát egy jó évtizednél is hosszabb ideig gyakorlatilag csak becsempészve jutott be a angol nyelvterületre, Angliába és az Egyesült Államokba. Na most ez ugye egy nagyon kellemetlen dolog volt, és ezt Joyce rettentesen fájlalta. Másrészt meg örülnie kellett neki, mert ugye megindult a suttogás, vagy hogy ez valami, és akkor nagyon lassan fel is, nagyon gyorsan fel is nőtt egy ilyen szinte vallási kultusz, hogy hát ez egy fantasztikus, izgalmas könyv, ez, szóval hogy már életében még szinte meg se jelent, de már ugye úgy fogadták, úgy beszéltek róla, mint egy nagyszerű, alapvető munkáról. Tehát ez a hírhedettség, ez a rossz hír ugye tulajdonképpen segítette is a könyvet. Na de most a könyvről, ugye az Ulisszesről azt szokás mondani, hogy a világ legismertebb könyve, a világon a legtöbbet beszélnek róla, és a világon a legkevesebben olvasták ezt a könyvet. Nem tudom, ki olvasta itt a... Ez óriási, nagyon jó arány. És hát oka is van ennek, nagyon nehéz könyv, nagyon nehéz, ugye a legtöbb író valahogy úgy behúzza a könyvébe az olvasóját, segít neki, elmondja valahogy, elmagyarázza, hogy ez milyen könyv is, ugye már az elején kiderül, hogy hol vagyunk, kik ezek az emberek, milyen korszakban vagyunk, ez egy mai regény, vagy történelmi regény. Tehát ez ugye gyakorlatilag mondjuk egy Dickensnél, vagy egy Dostoyevskynél, Tolstoynál gyakorlatilag az első oldalon kiderül. Joyce ebből a szempontból kíméletlen, és igazából hát nagyon meg kell küzdeni a könyvvel, hogy azután hát tulajdonképpen megjutalmazza az olvasóját, mert ha egyszer belejött az ember, akkor elkezdi rettentesen élvezni. Ugye kevesen tudják, illetve hát ilyen Joyce-istának, Joyce-iánusnak kell lenni, hogy az Ulisses tulajdonképpen a világ legmulatságosabb könyve, hihetetlen humora van a könyvnek. És de ebben csak később ajándékoz meg az író, amikor már egy kicsit benne járunk a könyvbe. Másrészt ugye Dublinban játszódik a könyv, mindjárt meg is mondom, egy a 22-ben megjelent könyv, egy első világháború előtti régi időpontot választ, 1904. június 16-án játszódik, ez egy nap története. Hogy miért is akkor, hát ez nagyon érdekes, ugye 1904 be visz minket vissza a könyv 1922-ből. Hát ez nem olyan nagy különbség, ugye 18 év,
Egyébként érdekes módon az Ulisses 18 fejezetre, vagy 18 epizódra tagolódik. Csak hát az alatt a 18 év alatt történt egy pár dolog, tehát volt az első világháború, Európa összeomlott, mindenféle új országok keletkeztek, Európa jelentek meg Európa térképén, és így tovább, és így tovább. Tehát tulajdonképpen ez az első világháború utáni, hát hogy is mondjam, káoszból, és ugye pillant vissza egy látszólag békés, hát júniusi nyári napra 1904-ben. Hogy miért 1904? Hát valószínűleg azért, mert 1904-ben hagyta el Joyce Dublint, illetve hát Írországot, és hogy miért június 16? Hát az, hogy a Dublin Váci utcáján, a Grafton Street-en sétálgatva, hát mondjuk így leszólított egy olyan jó külsejű ifjú hölgyet, ez volt a Nóra, akivel meg is beszéltek valami randevút, de Nóra nem jött el a randevúra. És akkor Joyce írt neki egy levelet, azt tudta, hogy melyik szállodában, bocsánat, szobalány Nóra, írt neki egy levelet, hogy akkor hát ekkor, és akkor végül június 16-án találkoztak, az volt az első randevújuk. Tehát bizonyos értelemben ez egy ilyen emléktárgy, egy szuvenír, ugye? Tehát a fura elgondolni, hogy a 20. század egyik legjelentősebb regénye. Ennek van egy ilyen személyes szintje, hogy ez az én szuvenírem, ez ennek a napnak az emléke, azért játszódik június 16-án. Probléma az, hogy a cím, mi az, hogy Ulisses? Ja? Na most az Ulisses ugye egy angol szóhasználat, ugye Ulysses. A különböző európai nyelvekben nagyon sokáig a középkori latinság, latin hagyományok nyomán, és még a római, a latin irodalom hatására a görög Odüsszeiának a főhősét, ugye Odüsszeuszt, angolul Ulyssesnek hívták, franciául Ulysse, és így tovább, és így tovább. Horvátul például Ulixnak hívják, tehát ott az Ulysses fordításon az szerepel az a név, hogy Ulix. És még a 18. században is nagyon sok magyar, tehát magyar fordításban a Ulixésznek, vagy Ulixésnek, ugye, mert volt egy ilyen SS ingadozás is, hívták az Odüsszeuszt. A magyar nyelvhasználat, vagy névhasználat aztán később visszatérte a görögre, és ugye az Odüsszeia nyomán, angolul az Odüsszeiát Odysseynek hívják, de a főhősét Ulyssesnek, szóval ilyen paradoxon van. Na hát mit keres a... Tehát tulajdonképpen, és ez nagyon érdekes, hogy a könyv olyan hamar, olyan híres lett, és olyan tekintélyes valami lett, hogy mielőtt neki láttak volna lefordítani, már annyian emlegették, ugye nálunk is Ulisszesnek, hogy amikor 1947-ben Gáspár Endre elkészítette az Ulissesz első magyar fordítását, akkor hát egyszerűen nem mert hozzányúlni a címhez, és azt mondja, hogy hát már mindenki ezen az angol címen ismeri, akkor maradjon ez a cím. És ha viszont ugye belelapozunk a könyvbe, akkor kiderül, hogy itt semmiféle ógörög dolog nincs, semmiféle odüsszeja nincsen. Itt van egy ilyen tengő-lengő irodalmár diák, egy bizonyos Stephen Dedalus, aztán később a negyedik fejezetben megjelenik egy Leopold Bloom nevezetű hirdetésügynök, aki ugye hirdetéseket
hirdetéseket vesz fel különféle cégekről, és akkor elhelyezi őket az újságokba, ebből él, hogy hát mit keres itt ez az utalás az Odüsszeiára. De aztán ugye ugyan nagyon körülbelül módon kiderül, hogy tulajdonképpen félig meddig viccesen a könyv főszereplői megfeleltethetők az Ulisses, bocsánat, az Odüsszeia szereplőinek, mint ahogy a nap folyamán történtek az egyes epizódok, az egyes esetek, amelyek megtörténnek a szereplőkkel, szintén egy kicsit, szintén párhuzamba állíthatók az Odüsszeia bizonyos hát, elemeivel. És tulajdonképpen ez a nap története, hogy látszólag egy végül semmit mondó hétköznapi történet az egész. A Stephen Dedalus, aki ugye nem akar hazamenni, nem lakik a családjánál, az egyik barátja bérel egy ilyen őrtornyot a tengerparton, abban laknak. A Bloom, hát neki van rendes lakása, rendes háza bent a városba, ugye fel kell, akkor mind a ketten mennek a maguk módjára, maguk dolgára, és ugye egymással váltakozó fejezetek, ugye a fiatal ír diák, és úgy szép lassan kiderül a Bloomról, a Leopold Bloomról, hogy ő bizony egy Szombathelyről Írországba származott, bizonyos Virág Rudolf nevezetű szombathelyi magyar zsidó embernek a fia. Ő már Írországban született. Tehát nagy meglepetésünkre, ugye itt a 20. század egyik legnagyobb vagy legnagyobb regényének van egy ilyen fura magyar háttere. Tehát, hogy ott vagyunk Dublinban, de van egy ilyen múlt szintje is, az emlékezet szintje a könyvnek, ami a másik periféria, ami ugye az osztrák-magyar monarchia, ami Szombathely. Ugye, hát hogy kerül ez a kettő egybe? És tulajdonképpen ez az Ulisses egyik legérdekesebb vonása, hogy úgy univerzális, úgy egyetemes jelentőségű mű, hogy ehhez tulajdonképpen két perifériát, két provinciális világot ugye vonz és vetít egymásra. És hát két nagyon különböző embert is, ugye a Bloom azon 39 körül van, még az év folyamán, tehát 1904-ben lesz valamikor 40 éves, akkor ez ugye még, akkor ez ugye már meglett férfikornak, ha nem már ugye az idősödő kornak számított a férfiaknál. Emlékszem, hosszú-hosszú évekkel ezelőtt egyszer épp előadást tartottam az egyetemen az Ulisszeszről, és akkor mondom, hogy hát ugye itt van a fiatal Stephen és az öreg Bloom, mondom, és akkor hirtelen elkezdett zakatolni valami számológép a fejembe, és akkor rájöttem, hogy épp 5 évvel vagyok idősebb Bloomnál, mármint a regénybeli Bloomnál, és én mondjuk egyáltalán nem neveztem volna magam akkor, hát öregnek. Elég régen volt ez. Na és tehát a lényeg az, hogy ez a két ember, két nagyon különböző ember, ugye a Stephen Dedalus, tulajdonképpen a Joyce, az ifjúkori fiatal Joyce-nak valamiféle önarcképe, tulajdonképpen hát szabadulni akar a családjától, ettől az egyház nyomasztó uralmától,
meg ettől az ír szellemtől, ahol ugye kötelező írnek lenni, kötelező a nemzettel foglalkozni, kötelező. Szóval ezektől a kötelezettségtől akar szabadulni. Neki ez az otthonosság, amit ez a három dolog nyújt, ez ugye rabság. Na és vele szemben ott van Bloom, aki ugye már Írországban született, írnek született, meg is van keresztelve, katolikus vallású, aki a maga átlag kisember folytán, ugye kisemberi életében az otthont keresi, az otthonosságra vágyik. Tehát szeretné, hogy őt befogadják, hogy őt is ugyanolyan írnek tekintsék, mint a többiek, de mindig vannak, akik ugye éreztetik vele, hogy ő azért nem tartozik ide, ő azért idegen, ő azért tudjuk, hogy hát a zsidó háttér, meg ez a magyar zsidó, hogy kerül ez ide, stb. A házassága, tehát a családjával is vannak bajok, egyrészt ugye, ami számára nagyon fontos lett volna, az első gyereke egy kisfiú párnapos korában meghalt, és ezen nem tudja magát igazán túltenni azóta sem. A felesége, a Molly, pedig hát egy ilyen kikapós asszonyság, szóval könnyen hajlik, tehát bizonyos értelemben a történet egy ilyen felszarvazás történet is egyebek között a könyvben. Tehát itt van ez a két nagyon különböző ember, ugye a Stephen, a Dedalus, az valami betegesen intelligens, hihetetlen műveltsége van. És ugye a Joyce nagy fogása, hogy időnként a szereplők agyába helyezkedve, ugye szinte halljuk, ahogy ők erről, miről mi jut eszükbe, mit gondolkodnak, ugye ezt hívják olyan a belső monológnak, vagy a szakszóval, a tudatáram technikának, ezt érdemes megjegyezni, és ez egy elképesztő intelligencia, félelmetes esze van, félelmetes, hogy miről mik tudnak eszébe jutni. És akkor ott van a Bloom, és neki is időnként belépünk az agyába, aki a maga módján szintén nagyon olvasott, nagyon intelligens ember. És de ugye a maga kicsit közhelyes módján, a maga hát megvizsgálatlan, átlagos módján. És a történetben ugye az a szép, hogy ez a két rendkívül különböző ember, ugye a kényszeres otthonosságból, ugye az otthontalanságba menekülni próbáló Stephen, és a félig meddig otthontalan Bloom, aki pedig az otthonosságba vágyik, ugye azokra a dolgokra, amiktől Stephen meg akar szabadulni, végül ugye találkoznak ennek a napnak a folyamán, és akkor egy pillanatra valami nagyon egyszerű és szép módon hát leomlanak köztük az akadályok, és akkor néhány órán át remekül el tudnak beszélgetni, és megértik egymást. Tehát ez mondjuk így ennek a rendkívül bonyolult, mindenféle stílus paródiák, stb. Alkalmazó regénynek a magva tulajdonképpen egy nagyon egyszerű és nagyon emberi mondani való. De most hát rengeteget lehetne természetesen még itt beszélni az Ulisszesről, például az, hogy ahogy haladunk előre a regénybe, egyre inkább a nyelv válik a főszereplőjévé. A legkülönbözőbb nyelvi előadásmódok, stílusok, ugye színjátéka folyik a regényben, és ezek úgy lassan-lassan megeszik a szereplőket. Tehát az Ulisses egy idő után átalakul a Stephen és a Bloom és a többiek regényéből a nyelv, vagy a nyelvek, vagy általában a nyelv a kommunikáció regényévé. És már itt is ugye megjelennek
már maga a könyv angol nyelvisége is ugye probléma, mert a szereplők egy része, a viszonylag művelt középosztálybeli szereplők, azok ugyan ír kiejtéssel, amit Joyce egyébként nem erőltet, nem érzékeltet, a ír kiejtéssel, de ugye hát úgynevezett normális angolt beszélnek, mi az, hogy normális angol, ki tudja. A többi szereplők, ugye a dublini, iskolázatlanabb, stb. Szereplők, viszont az úgynevezett Hiberno English-t, tehát az ír-angol dialektust beszélik, ami a szókincsében is jelentős mértékben különbözik a szabályos angoltól, a nyelvtanában is, és hát persze a kiejtésében is. Tehát már, ha azt mondjuk, hogy az Ulisses azért nagyjából angolul van megírva, már ott is felmerül ez a kérdés, hogy milyen angolul van ez, melyik angolul van ez megírva, és hát angolul van megírva, de mindenféle különböző angolul van megírva. És aztán van egy fejezet, a 12., amely hát azt érdemes külön is elolvasni egyszer, az ugye a nemzetről szól meg, hogy meg kell őrizni mindennek az egyneműségét, a tisztaságát, stb. Stb. De most ez a fejezet nyelvileg a legkevertebb fejezet, és itt fordul elő úgy az a fél tucat magyar szó, ami mint egy jelzi a Bloom hátterét, meg eredetét is. És itt van az a félelmetes Joyce-i szójáték, hogy Joyce itt bevezet egy magyar helységnevet, ami magyarul áll a fejezetben, és ez a helység név egy ilyen rettenetesen hosszú, ilyen ugye vannak ezek a nagyon hosszú vasútállomás nevek, hogy Füzesabony felső, meg Balatonmária fürdő alsó, meg a többi. Na hát ezt a vasútállomást úgy hívják, hogy 130 borjúgulyás dugulás. Ez így van leírva a könyvben. Egy elírás van benne, hogy brojúgulyás, de különben tökéletesen meg van írva. És a Joyce zárójelben rögtön le is fordítja, és akkor angolul az van mögötte, hogy the meadow of murmuring waters, tehát a suttogó vizek mezeje. De? Na most ez ugye egy óriási vicc a nyelvről, meg a fordításról, és ugye az a vicc, hogy amikor az Ulisses megjelent, akkor ebben senki nem tudott semmit kezdeni a Joyce-on kívül. Szóval ez a Joyce-nak egy ilyen magán vicce volt, valószínűleg hallotta valakitől, Trieste-ben nagyon sok magyart ismert, Párizsban nagyon sok magyart ismert, nyilván valakitől hallotta ezt a viccet, hogy 130 borjúgulyás dugulás, tehát akkoriban ugye ezeken a nagyon hosszúak a magyar szavak, tehát egy csomó idegen ajkú ember számára olyan rettenetesen hosszúak a magyar szavak, és ez egy ilyen hosszú vasútállomás név. Na most Joyce persze tudta, hogy itt a dugulás mit jelent, hogy a 130 borjúgulyás elfogyasztása által előállott dugulás, azaz ugye székrekedés. Tehát amikor a diákjaim ebben találkoztak először, akkor mindig röhögés tört ki, vagy legalábbis mosolyogtak az órán. És hát a fordítás, mint vicc, hogy ennek az a fordítása, hogy a mormoló vizek mezeje. Na most természetesen, ha nagyon akarjuk, akkor valahogy összefügg, hogy amikor az ember ettől a dugulástól ugye megszabadul, akkor ott azért mormolónak a vizek egy idő után. De tehát ez az a pont, ahol a magyar vonatkozási nyelvileg is, mint egy feltör az Ulisszeszbe. És még egy magyar vonatkozás van, és akkor majd megállok egy pillanatra, hogy hát ha vannak kérdések, minden. Még egy nagyon fontos magyar vonatkozás van, hogy 1904-ben vagyunk, ekkoriban alakul meg az ír politikának egy új pártja, új szervezete. Egy bizonyos Arthur Griffiths nevezetű újságíró, újságkiadó, lapszerkesztő
elindítja a mi magunk, mi egyedül nevű mozgalmat. Ennek egy ír kifejezést választ a nevéül, ez úgy szól, hogy Sinn Féin. Ugye ez a Sinn Féin, ez mind a mai napig megvan. Ez egy nagyon okos újságíró volt, és elgondolkodott azon, hogy mit lehetne csinálni Írországban, hogy lehetne valahogy ezt a szorító angol fennhatóságot, hogy lehetne megszabadulni. És rájött arra, hogy szerinte a legjobb módszer az, hogyha az angol és az ír, a Anglia és Írország viszonyát valahogy az 1867-es magyar kiegyezés alapján hát reformálják meg, és a lapjában erről egy sor cikket írt, ezek mind 1904-ben jelentek meg, és majd azután összegyűjtötte ezeket a cikkeket, és egy kis könyvecskében kiadta, és ennek a könyvnek az a címe, hogy a The Resurrection of Hungary, tehát Magyarország feltámadása. Na most ez a Magyarország feltámadása című könyv lett a Sinn Féin mozgalomnak a, mondjuk így, a bibliája. És ugye amikor 1919-ben a Sinn Féin győzött az írországi választásokon, akkor a megválasztott képviselők úgy határoztak, hogy nem mennek el Angliába, a Westminsterbe, nem veszik át a képviselői helyüket, ugye, mert akkor már nem volt külön ír parlament, már évszázadok óta, tehát Írországból ugye a Westminsterbe kellett delegálni a képviselőket, hanem otthon maradnak, és parlamentnek deklarálják magukat. Tehát így kezdődött az ír változás, a forradalom, felszabadulás, polgárháború, és a többi, és a többi. És ennek az első országgyűlésnek az elnökévé az Arthur Griffiths-et választották, aki tulajdonképpen a szabad Írország első államfője lett ugye ebben a pozícióban. Na most az Ulyssesben, ugye ott ilyen, hát az egy ilyen szószátjár város, mindenki mindenről fecseg mindenkivel Dublinban, ugye többen itt suttogják, hogy hát van ez a Griffiths, ez a magyar tervezet, hogy hát ez nagyon jó, hát többen úgy vitatkoznak róla. És akkor van egy figura, aki azt mondja, hogy tudjátok, hogy a Griffiths honnan vette ezt az egészet. És akkor nem tudjuk, hát kérlek szépen, a Griffiths-nek ezt az egész ötletet a Bloom adta. Na most tessék elképzelni, ez a legnagyobb magyar vonatkozás az Ulyssesnek. Tehát, hogy az ír függetlenség, az ír szabad állam megteremtésének az ötletét Arthur Griffiths egy Szombathelyről kivándorolt magyar zsidónak a fiától kapta. Na most ez egy vicc, ugye ez egy hatalmas vicc. Joyce-nak az a patronja, amit odarakott ugye Írország alá, vagy aknája, vagy bombája, amit oda rakott Írország alá, és ehhez a bombához, vagy az aknához, ugye, hát ha úgy tetszik, mi magyarok segítettük hozzá. Tehát azért mondom, hogy az Ulyssesz mindenki számára nagyon nagy könyv, de számunkra hát különösen nagy könyv, vagy érdekes könyv. Úgyhogy hát köszönöm szépen, akkor én itt most abba hagynám.